Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim! Kalmárhegy Károly vagyok, a Pécsi Rotary Klub elnöke. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a Pécsi Rotary Advent jótékonysági programja alkalmából, innen az Aranykacsa étterem zsónai terméből. Már 8. éve szervezzük meg jótékonysági programunkat. Most kissé szokatlan módon nem a Széchenyi tér ünnepi forgatagában, hanem az online térben, tekintettel arra, hogy a Covid-járvány már 2 éve lehetetlenné teszi a rendezvényünk hagyományos módon történő megszervezését. Klubunk hagyományos jótékonysági tevékenysége elsősorban tehetséges, jó tanuló és arra rászoruló, szerényebb körülmények között élő diákok segítése. Klubunk által már 8. éve megszervezett Pécsi Rotary Advent program során az advent minden napján egy-egy tehetséges, szorgalmas diák kap 100-100 000 forintot támogatásként. Ezzel próbáljuk segíteni a karácsony boldog várását. A támogatási program több millió forintos keretösszegét Pécsváros kis és közepes vállalkozásai, illetve pécsi polgárok magánadományai teszik lehetővé. A támogatásban részesülő diákokat iskolájuk választja ki. A választással a Pécsi Rotary Klub alapítvány ért egyet. Kérem, tekintsék meg az iskolák jelöltjeinek bemutatkozását, az elkészített rövid műsort, amellyel az iskolák tanultársukat és Önöket köszöntik. Így kívánva békés és szeretetteljes karácsonyt. Meg szeretnénk kérni arra, hogy lehetőségeihez mérten pénzadományával járuljon hozzá Ön is a Pécsi Rotary Klub és alapítványa céljainak megvalósításához. Annak érdekében, hogy ezt a legegyszerűbb módon meg lehessen tenni, létrehoztunk egy internetes adománygyűjtő felületet, melyre rákattintva az Ön által meghatározott összeggel tudja támogatni humanitáris céljaink megvalósítását. Az adománygyűjtő oldal internetes címét megtalálja a most látható kis videó alatti szövegben, illetve ez elérhető a rotarypecs.hu honlapon is. Nagyon köszönjük szíves támogatását, békés, boldog karácsonyi ünnepeket kívánunk! Krassói Gergely 12. B-osztályos tanulót választottuk. Gergely 12. éve tanulója intézményünknek. Az általános iskola és a gimnázium első 3 évfolyamát jeles tanulmányi eredménnyel zárta. Szorgalma és magatartása példaértékű. Nem csak az osztályközösség, de az egész gimnázium életében is fontos szerepet játszik. Kritikai érzékét, észrevételeit intelligensen tudja mozgósítani a közösség társai érdekében. Olyan szellemiséget képvisel,
amely példamutató és nélkülözhetetlen a közösség építésében. Krassói Gergely az ANK neveltje. Sokrétű tevékenysége, széleskörű érdeklődése révén mutatta meg nekünk tehetségét, emberi kvalitásait. Gimnáziumi évei alatt bontakozott ki sokoldalú személyisége. Intelligens, szorgalmas, a közélet eseményei iránt is érdeklődő, felelősségteljes diákunk. Ismerjék meg Gergelyt jobban a vele készült rövid interjúból. Sziasztok, Krassói Gergely vagyok, és immáron 12 éve ANK-s. Miért döntöttél úgy, hogy itt folytatod a tanulmányod? Kezdetben ez egy igen nagy dilemma volt számomra, szerintem a legtöbb 14-15 éves így van ezzel. A döntésemet nagyban meghatározták a tanáraim, barátaim, de leginkább a szüleim, édesanyám mind dolgozik, és ő árazott erre az iskolára, hogy milyen jó. Lehet, hogy a következő pár sor kicsit sablonosan fog hangzani, de tényleg szóval nem tudnék egy olyan tanácsa felsorolni itt, aki rosszat akarna a diákoknak. Nagyon odaadóak, figyelmesek, baromi türelmesek, kedvesek. A egyik legfőbb erényük többek között, hogy nem hagyják magukra a diákokat. Milyen szerepet töltesz be az iskolai közösség életébe? Amikor ide kerültem 9-be, akkor a magyar tanárom felkért a Kelet ANK folyóiratnak a szerkesztésére. Ez az iskolánknak egy ilyen folyóirata. Ez a folyóirat elég széles skálán mozog, nagyon sokfajta mű megtalálható benne. Nagyon fontos tudni, hogy ide kizárólag azok a művek kerülnek be, amit az iskolánknak a tanulói írtak. Vannak itt versek, könyvajánlók, filmajánlók, saját írományok, szóval igen csak széles skálát lefed. Ez mellett, ugye nem vagyok diák önkormányzati tag, de mindazonáltal nagyon komolyan veszem ezt a feladatot is. Az osztályból két ember van nálam delegálva a helyi diák önkormányzatba, őket szoktam ellátni tanácsokkal, észrevételekkel, amit aztán a elnöknek továbbítanak. Valamint aktívan igyekszek részt venni az osztálynak a mindennapjaiban, a közösség életében, és új versenyekre szoktam járni, képviselve ezzel is az iskolát, az intézményt. A 9-eseket el szoktam igazítani, az újonnan jötteket nem csak arra, hogy például merre van a mosdó, hanem esetleg tanulásban, vagy bármiben, amiben éppen szükségük van, abban nagyon szívesen segítek neki. Ez nem minden osztálynál van meg, szerintem nálunk azért többségében megvan, igyekszünk azért, lehessen a másikra számítani, és hogy tényleg egy olyan összetartó osztályközösség alakuljon ki, amiben nem csak jóban, de rosszban is egymás mellett lehetünk, támaszkodhatunk a másikra nem csak tanulásban, hanem így a mindennapi életben is. Ezért igyekszek sokat tenni, próbálom az ilyen klikkesedéseket elkerülni mindenkivel, nem cimborálni, de igyekszem mindenkivel jól kijönni. És mik a terveid a jövőre nézve? Továbbtanulást illetve? Igen.
mindenképpen szeretnék egyetemre menni, vagy egészségügybe szeretnék elhelyezkedni a későbbiekben, vagy a politológiát és a jogot ötvözve valamilyen tisztséget betölteni, hogy az embereknek tudjak segíteni. Jó lenne minél magasabb tisztség, ezt nem amiatt mondom, hogy ilyen kis királyt játszak, vagy hogy tudjak dirigálni, hanem hogy minél magasabb pozícióban van valaki, annál többet tud tenni az emberekért. És ez számomra nagyon fontos, hogy tudjak segíteni az embereknek, javítani a helyzetüket. Milyen jó tulajdonságot emelnél ki magadból? Szerintem segítőkész vagyok, az mindenképpen jó. Ez sokszor megmutatkozik abban, hogy osztálytársaimat nem hagyom bajban, házi feladat, vagy nem is házi feladat, hanem így a dolgaikban, ügyeikben szoktam segítkezni, nem hagyom magukra őket, eltökélt. Azt mindenképpen nem szeretek félbehagyni projekteket, szeretem végigvinni azt, amit már elkezdtem. És szerintem még együttérző, át tudom érezni az embereknek a helyzeteit, bele tudom élni magukat, és ezáltal szerintem könnyebben tudok nekik segíteni. Mit gondolsz arról, hogy téged választottak erre a díjra? Nagyon meglepődtem, nem számítottam rá, és itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem a Pécsi Rotary Klubnak a jelölést. Nagyon szépen köszönöm. Szeretnék gratulálni, Geri. Nagyon kíváncsi vagyok, köszönöm szépen. Change what